Ma 2023. november 28-a van, este felé már sötét van kint, lámpafénynél készítem a következő videót, aminek az oka, hogy még az ősszel, szeptember környékén összeraktam egy gyűjteményemből kettő ilyen fa, vagy hát egy ilyen fadobozba, ami fel van osztva a rekeszekre, különböző régi tárgyakat, amiket végül is olvasataim alapján Wosinski Mórnak a feljegyzései alapján próbáltam összerakni. Hát nekem csak így másolatban van meg, de fenn van ugye a neten, bárki megnézheti. Különböző ábrákkal, végülis a régészet lényegében Magyarországon az ő nevéhez köthető. Elsősorban volt elődje is, de ugye ő fedezte fel a leírtak szerint Aponyi Sándorra, aki egy gróf volt az 1800-as évek végén. Ők fedezték fel lengyelnél a lengyeli kultúrát, amit lengyeli, ugye a településről neveztek el. És hát azt tudni kell, hogy itt végülis nem csak az Aponyi volt, hanem az Aponyi az jóba volt a Rothschildokkal valami úton, módon, tehát a banki szféra is benne volt ebbe a úgymond a régészeti felfedezésbe. Ez így elég érdekes magyar szempontból, már pedig azért, mert későbbi években ugye az Aponyi családot azt úgymond örökös nélkül így teljesen kihalt, és ugye a Wosinski Mór az maga egy pap volt, az egyháznak egy papja, és így lett belőle régész. Majd későbbiekben, miután a Millenniumra megírta, úgy tudom, ezt a 2 kötetes Tolna vármegye őskortól és őskortól a honfoglaláskorig művét, utána hát különböző, nem is tudom már, hogy mondjam, különböző rangokat kapott, és akkor valahogy ő lett a akkori Nagy Magyarországban valami törvénybe, vagy hogy kötelezték, hogy minden vármegyének kell lenni egy múzeumnak, és ő volt ezeknek a múzeumoknak úgymond a felügyelője. Talán nála lehet először találni a régészetbe, mármint itt Magyarországon, legalábbis ahogy én olvastam ezeket a kor szerinti felosztásokat. Na, de mindegy is, mert ugye ez volt a Wosinski féle, ugye itt vannak ilyen agyagpiramisok, meg különböző ilyen mindenféle tárgyakat találtak itt lengyelnél, amit már akkor ő abban a korban előtte Trójánál volt egy régészeti feltárás, ahol 7 kor szerinti szintet tudtak megállapítani állítólag, és akkor ő is ezt vette alapul, ez a története. És akkor nekem van egy ilyen gyűjteményem, és abból kiválogattam ezeket, amik itt a dobozban vannak, és valahogy október 6-án, vagy mikor a Szexádi Wosinski Mór Múzeum egyik régésze, régi ismerősöm meglátogatott, és akkor mutattam neki,
hogy mondtam neki, hogy próbáltam úgy összerakni, hogy ez a lengyeli kultúrához kapcsolódjon, vagy kapcsolható legyen, mert szerintem ezek ahhoz kapcsolhatók. Ő végül is megerősített, meg azt mondta, hogy még régebbi. Most a lengyeli kultúra az valahogy állítólag az időszámítás előtti 4.-5. évezred környékén volt. Tehát valamikor ott a piramisok környékén, az is úgy tudom, hogy időszámítás előtt 4000 környékén volt. Hát valamikor ők is. Az az érdekes, hogyha így az interneten keresgél az ember, főleg külföldi oldalak, meg itt-ott, akkor azt lehet észrevenni, hogy nagyon sok helyen, tehát a világnak több részén is találnak hasonló kialakítású tárgyakat. Na hát most. Van nekem ez a darabocskám, ami egy agyagból készült úgynevezett idól, ami végül is egy ilyen 5 ágú kis kerámia. Hát nem tudom, hogy figurának lehet nevezni, az a lényeg, hogy színben is vannak benne eltérések, de valaki készített egy ilyet. És miközben így a neten olvasgattam, néztem egy külföldi oldalt, ilyen aukciós oldalt, és ott láttam ugyanezt a fajta kerámiát, ugye, ami végül is valami, hogyha megnézzük, szerintem hasonlít rá, vagy így is nézhetjük, nem tudom melyik oldalával. És az ottani leírás szerint ez egy aukciós oldal, tehát hogy egy neolit kerámia állítólag. Poteri idólnak írja. Ez is van. Hát elég után sikerült a nyomtatása, de végül is ez egy Hollandiában egy eladó árulta abban az időben a neten. A szakértő azt írta, hogy 400-600 euróval maga ez az idól, hogy a közé satszolja az árát, és azt írják róla, hogy a neolit bálványok olyan figurákra vagy szobrokra utalnak, amelyeket az emberek a neolitikumban készítettek, ami egy történelem előtti korszak, amely időszámítás előtt 10.000 és 2000 között következett be. Tehát most ugye ebbe pont beleesik a lengyeli kultúra is. Most nem tudom, hogy a lengyeli kultúránál találtak-e ilyen hasonló kerámiákat. Erre végül is nem tértünk ki a régésztel. Még ami érdekes, hogy ugye itt ilyen aukciós oldalakon igazolni kell, hogy ez jogszerűen van nála, és azt írja származási helynek, hogy Kelet-Európából származik. És 2002-ben szerezte be. Na, szóval csak ezt szerettem volna megmutatni, hogy léteznek ilyen kerámiák, és ebből raktam össze ezt a kis gyűjteményt. Mivel szét szeretném, tehát másikat szeretnék összerakni másokból, ezért gondoltam, készítek róla egy ilyen videót, amiben hát megörökítem, mert nem biztos, hogy mindegyiket megtartom. Megörökítem, hogy ilyenek is vannak, vagy voltak. Most úgy különösen nem beszélnék többet róla, mégis könyvekben vannak leírások, hogy
mit feltételeznek, hogy mire és hogyan használták esetleg. Nagyon keveset lehet róla olvasni, legalábbis én nem sokat találtam, de az érdekesek. Elindítok egy kis szöveget, aztán közben így a kamerának megmutogatom. Mondjuk. Kezdjük innen. A mai napon a hálát, az örömet és a boldogságot választom. Öröm számomra szeretetet adni és kapni. Engedem, hogy a szeretet vigyen előre egész nap. A szívem tele van hálával, mely vonzza a csodákat. Amire szükségem van, mindig a legjobb időben érkezik meg hozzám. Az élet vár, és váratlan módokon is gazdagít. Szóval itt egy kicsit megakadtunk, mert megakadt a szöveg, de talán ennél tartottam. Amely már létezik is az univerzumban. És mivel megérdemlem, hogy megtapasztaljam a fizikai valóban, ezért valóra is válik. Bízom magamban, bízom belső bölcsességemben. Hallgatok a megérzéseimre. Minden értem, és sohasem ellenem történik. Minden a javamra válik. Béke van a lelkemben. Elengedem a múltat, és mindazt, ami többé már nem szolgál. Elengedem a régit, és elfogadom az újat. Összhangban állok a világ mindenséggel. Élvezem, és elfogadom a változást. Hiszek benne, hogy mindig minden a lehető legjobban alakul számomra. Hiszem, hogy az életben minden helyzet pozitív, ha lehetőségnek tekintjük a tanulásra. Az elém kerülő akadályok azért vannak, hogy fejlődjek. Hiszem, hogy mindig minden okkal történik, és a javamat szolgálja. Végtelen potenciál van bennem. Ezért minden helyzetből a legjobbat hozom ki. Na. Jó, kijött az új. Lehet győri volt, vagy boxer. A felelős az életemért, ezért csak is én tehetem jobbá. Mindig a legjobb tudásom szerint cselekszem.